Szeretettel köszöntjük Önöket. Itt a világjárványnak köszönhetően modernizálódó és a fizikai jelenlétünket egyre kevésbé szükségessé tevő új korban, ahol most egy megnyitó zajlik éppen, amit Önök hallgatnak felvételről természetesen, és én Paksi Endre Lehel vagyok, és ezt a jeles alkalmat, hogy körülbelül 40 évvel ezelőtt a Magyar Népköztársaságban, akkor még nem Magyarországnak hívták, tehát a Magyar Népköztársaságban megalakult egy mérnökművész csoport, ahogy utólag elkezdtük őket hívni, a luminokinetikus művészeket tömörítő csoport. Na most velem éppen egyidős az egyik kiemelkedő mű, a Dargai Lajos fénytornya, a beszélgető partnerem, Dargai Marcell pedig azt hiszem a Pneu 1 szobrának a tervével egyidős, tehát voltak éppen mi kortársai vagyunk ezeknek a műveknek, de egy kis más szemmel tekintettük még a világot akkor. Nagyon megtisztelő, hogy ezt a megnyitót, ezt a mi beszélgetésünkkel ejthetjük meg. Nagyon izgalmas nyomozásban volt részem, hogy ezek az eltűnt, megszűnt művek, amik ugye luminokinetikus művek, tehát 4-dimenziósak. Ott kell lenni az ő 3-dimenziós terükben, és időt kell ott eltölteni, testi jelenlétkől az ő észlelésükhöz, és hát alig valami kevés mozgóképes dokumentáció is maradt fönn róluk, úgyhogy ezért érdeklődnék nálad, kedves Marcell, mert hogy te ezt testközelből tapasztaltad meg. Tehát kérdésem az volna, hogy milyen volt fölnőni így, hogy gyermekkorodban neked kibernetikus szobrok estek a fejedre? Hogy kibernetikus szobrok estek volna a fejemre, ezt tudom, hogy ezt ilyen átvitt értelemben értetted, de azt hiszem, hogy igazából kibernetikus szobrokról azért nagyon nehéz azért itten beszélni. Tehát amit említetted például, hogy a Pneu 1-nek a tervezési évében születtem, 1980-ban, az is ugye terv volt, ami végül ugye nem valósult meg. Az egyébként egy nagyon érdekes, szerintem ma is megállna a helyét, föl lehetne állítani. Ugye ez a Balatonnak az északi és a déli partján lett volna egy ilyen viharjelző szobor, amelyek vihar közelettével szétterültek volna a víztükön, és különböző hang és fény effektusokkal jelezték volna a viharnak a közelettét. Ugye én ebben az évben születtem, és ugye ez a terv, ami ugye nem valósult meg, és az a fajta igény, amiről például apám is, és a Söffer is nagyon sokszor beszélt, hogy itt azért egy közösségi művészetről lenne szó, amelynek tényleg nem a műtermeknek az átvilágában, hanem a közterekkel lenne helye. Ugye ezt láttuk, hogy ez nagyon kevés valósult meg. Ugye az első ilyen mű az Tillesnek volt a Krómacél fénymobil, ugye 1975-ben Debrecenben, utána ugye apámnak a Csepokszári lakótelepen a fénytorony. Igazából itt tényleg kinetikáról lehet beszélni, ami ráadásul egyre inkább beszorult a műtermeknek a belső zárt világába, és az apám az én gyerekkoromban, ugye a 80-as években egyre inkább többet kezdett például rajzolni.
és hogy a szobraiban lévő valós mozgások és ugye a fizikai, ugye háromdimenziós tér egyre inkább egy ilyen kétdimenziós változatba szorult, ami nem hiszem egyébként, hogy ez például negatívan befolyásolta volna az életművét. Ugyanúgy, hogy ahogy például Balogh Laci bácsi, bocsánat, hogy én csak bácsiként tudom említeni, művészetében is egyre inkább ez a fajta közösségi jelleg, ami a kibernetikus művészetnek egyébként ugye a Schöffernek az írásai kapcsán, a kibernetikus város kapcsán megfogalmazódott, mint egy ilyen érdekes, ilyen pozitív utópia, egyre inkább háttérbe szorult. Nagyon fontos megemlíteni azt, hogy ez vidéken jött létre. Szatmári Béla ugye Salgótarjánban élt, és a fiaival alakított egy ilyen tervező irodát később, és ő például nagyon erősen a design felől érkezett. Ugye nagyon fontos, hogy ennek az egész társaságnak az építészettel való viszonya nagyon fontos volt. Az, hogy belső építészet és tulajdonképpen külső, ezt tudom, hogy ezt nem mondjuk úgy, de hát, hogy az exteriőr és az interiőrnek a problematikájával mindannyian foglalkoztak. És mint kortárs elektronikus zenész, miben látod az ő jelentőségüket? A különös hangzások, fényhatásokkal való operálás, ezek mennyire tűnt úgy, hogy most már ugye visszatekintve ítélkezhetünk talán egy kicsit, hogy mennyire volt ez előremutató, ebből lett a jövő? Amit el tudnék erről mondani, először ezt is egy kicsit távolabbról indítanám, hogy mennyire lett ez a jövő művészete, a ma művészete, vagy milyen irányba haladt. A Csebokszárhi lakótelepen felállított fénytoronynak szerintem az egyik legnagyobb érdekessége az nem az volt, amiről mindig beszélünk, hogy így reagált a környezetére, és hogy nem tudom, több százezer kombináció volt benne elrejtve, hogy tud változatos fényjátékot produkálni a bemenő jelekre való visszacsatolásként, hanem az, hogyha megnézzük fotón, tökéletesen beilleszkedett abba a építészeti környezetbe, ahova készült. Ez a fajta utopisztikus elgondolás, ami nekem megint csak ez a volt is, nincs is, hogy a gondolatiságában, hogyha végigolvasok ezeket az írásokat, hogy közösségi művészet, ahol együtt dolgozik a munkás, a tervezővel, a művésszel, és hogy együtt hozunk valamit létre, amit utána kirakunk a közösségi terekbe. Érdekes, hogy ez ideológiailag tökéletesen beilleszthető lett volna mondjuk ebbe a általad is említett Magyar Népköztársaságba, de hogy közben pedig esztétikailag annyira eltért, és semmilyen módon nem volt kapcsolatú ahhoz az irányvonalhoz, ami akkori fő sodornak volt tekinthető, hogy nem véletlen, hogy ez a művészet egyre inkább intimebb irányokat vett, különböző irányokba vezettek az elképzeléseik, közös alapokon nyugvó gondolatisággal, de túlélte ez a tulajdonképpen nagyon utopisztikus gondolkodás, és be tudott ágyazódni a különböző művészeti diszciplináknak és irányoknak a irányvonalaiba.